No, opet. Blago, pokrepovna pesnica. Ennyire legyen, ugye, meg az örökben a fordulásra, egyik beszélés. Hogyha a csapatban vagy, zolossal vagy egyet. Kako ćete vi kad on krene u vas da napravite dijak, kako? Hogy fogod nyújtott kézzel megütni a diákat? Ovdje se krije, što da vam kažem, ovdje je što morate znati jednu stvar. Otvorena pesnica. Nyitott tenyér. Ima svoj smisao. Samo ako se radi završna tehnika u lancu. Valamnak ugye hiszem. Érted? Valamnak érted, hogyha a vég a legutolsó technikát, hiszem, a legutolsó technikát itt van. Samo ako je poslednje. Mert csak az utolsó. I gotovo. És kész. Ne može da bude pravo. Nem lehet az első nyitott. Znate zašto? Miért? Ovdje u prstima se nalaze snot nekih završenja. Az űrőből vannak ugye az idegek készítése. Koji su direktno povezani sa mozgom. Amik direkt összeadnak valahogy. Otvorena pesnica. Nyitott tenyér. Nema konekcije sa mozgom. Nincs ugye összekötve a legalább. Blago. Könnyedén zárva, ott van. Ne snažno. Nem? Izóval megfeszítve. Túl. Znači osjećaj. Itt meg kell legyen az az érzés, hogy mennyire legyen megfeszítve, ami nekem használ. Ovo ima smisla, ako treba da rasmenestim muskulaturu, da povećam amplitudu. Ennek ugye az az értelme, hogy ha itt a tenyér, hogy meghosszabbítsa a ütést, ugye elhozzítsa a vállmat. Ali ne može da bude tehnika u motorijskom lancu, osim ako samo može da bude posljednje. De nem lehet motorikus láncban ugye az összes nyitott tenyér. Csak a legutolsó. Ok, znači, sada imamo iz noga do noge, čudan jakuaš, banan, stav, i znači sada sve kombinacije koje radite ovdje, možemo ovdje predstaviti. Bármilyen kombinációt csinálsz, hogy úgy nélkül csinálsz, hogy megcsináljuk. Bármilyen. Tök jó. Megyes szó. Fókuszáljuk. Sì? Sljedeća klasa u radu je Vedete, faccio un piano. razrada.